itt a tudod? Azokat tudod, hogy hol a helye? Kéjöcs. Nem ott, babám, nem, vedd ki. Vivike, nézz ide. Gyere. Ki a kaci? Oda. Majd játszok veletek, amikor megcsináltam a dolgomon. Ide való a kanál. Hol van? Ide. Ide kell. Nagyon büszke vagyok rád, hogy magadtól pakolod ki a mosogatógépet. Anyának segítesz, ugye? Ne kelljen hajolgatnom, ugye? Igen. Te mindig olyan kedves vagy hozzám. A nagyokat a nagyobba teszem, a kicsiket a kicsikbe. Oj! 11 óra van. Ez a te almád? Aha. Kérlek. Aha. Levágtam. Látszik. Tudom. Ami ezt hallottam reggel a Disney Channel-en, hogy játékból házhoz jön. A játék házhoz jön. Akkor házhoz jössz a játék. Hát de nem játék van benne. Ne bontsd ki. Nem bontom. Én kibontom. Te se bontsd ki. Mi van benne? Telefon? Anya, ezt is ide teszem, mert ez a én késem. Felemelhettem. Nem kell felemelni. Jó van az ott. Tessék? Jól van az ott, nem kell emelgetni. Ide kell, ugye? Vagy Igen. ezt ide kell, anya. Na, kész vagyok. Nem, ez jó.